Köszöntöm a Paletta magazin valamennyi nézőjét január 28-án kedden este 3:48-kor a Magyar Kultúra Napja Tolcsvei Bélával és Nemcsák Károllyal egy ismeretlen élete képekben, komédia a stúdió színpadon, valamint a Magyar Szép Próza Napja. Ezekkel a témákkal jelentkezik a mai magazin műsor. Ne menjenek sehova, már is kezdünk! Adásunk elején a Magyar Kultúra napi programra tekintünk vissza az Öreghegyi Közösségi Házban. Verssel és dallal, Tolcsvei Bélával és Nemcsák Károllyal köszöntötték a himnusz születésnapját. A Magyar Kultúra napjának előestén ebben az esztendőben is az Öreghegyi Közösségi Ház adott otthont annak az előadói esnek, amelynek vendégei Tolcsvai Béla Kossuth díjas énekmondó és Nemcsák Károly Jászai Mari díjas érdemes művész voltak. Öreghegy kezdeményezte annak idején, itt tartották először Székesfehérváron ezt a rendezvényt. Mindig az ünnep előestéjén, illetve most elő délutánján egy nagyon színvonalas műsorral várunk mindenkit. Olyannal, ami egy kicsit talán formabontó, igyekszünk arra, hogy jól is érezzék magunkat azok, akik meglátogatják ezt a műsort. Az idén is verssel és zenével köszöntünk mindenkit. Tolcsvai Béla hitet adott annak a meggyőződésének, hogy a magyar identitás megőrzésének záloga a magyar nyelv, amely szóban, dalban, kifejezésmódjában a múltat, a jelent és a jövőt is jelentheti. Nagyon sok mindent kell tenni, védeni kell azt, ami ránk maradt, mert az a világ, a mai világ az nagyon-nagyon-nagyon, úgy mondom, koszos. És a tisztaságot azt nagyon-nagyon meg kell őrizni. Vannak, hál' Istennek, olyanok, akik követik azt, amit mi annak idején elkezdtünk, muzsikával, szóval és cselekedettel, mert ez a lényeg, ez a három. Hagyjunk magunk után olyan nyomot, ami esetlegesen, ha már nem leszünk, ránk emlékeztet. Ki fönn az égben lakozol a fényességben, gyújtsd föl szent tüzedet az emberek szívében. Nemcsák Károly megerősítette, kivételesen fontos a 21. században, Kölcsey Ferenc országában a himnusz születésnapján egymás segítve ünnepelni. Ebben a rohanó világban nagyon kevés pillanat valamikor úgy megállunk és elgondolkodunk. Pláne, hogy a költészetet is segítségül hívnánk ilyenkor. De az biztos, hogy ez a furcsa világ, amit most élünk itt, én is azt gondolom, hogy nagyon nagy szükség van az összefogásunkra, az összetartozásunkra, arra az erőre, ami ezt a több ezer évet, ami a múltunk, ezt védje és megtartsa. A két művész dalokkal és versekkel mutatott utat léleknek, szívnek, gondolatnak, a Fanta Villa teltházas közönségének. Bárhová is szerencsétek, ezt a hazát szeressétek. Három generáció, egy család. Szakál Antal Fehérvár egyik elismert festőművésze, lánya Szakály Györgyi, unokája Horváth Barbara Henrietta kiállítása, bizonyság is, átörökíthető a tehetség. A Bobori Zoltán által megnyitott Magyar Kultúra napi tárlaton többek között ez is bebizonyosodott. A képzőművészeti rész pedig azt hiszem, hogy igazán a szívünkhöz közel áll, hiszen Szakál Antal festőtanár családja, a lánya és az unokája, mindannyian rendkívül tehetségesek, ők állítanak ki közösen. Tehát most is adunk arra, hogy a lakóhelyünkhöz is kössük ezt az ünnepét, és nagyon örülök annak, hogy ismét teltházas a rendezvény. Szakál Antal példa és példakép. Példa arra, miként lehet magas szintű szakmai tudással és elkötelezettséggel olyan festői formavilágot teremteni, ami a felgyorsult urbánus világban is példaképpé tehet egy alkotó embert. A saját képeim ez elsődlegesen mondjuk az irodalomból, tehát látszik is itt a hátterünkben, a költőkből, meg általában ugye a költészettel, irodalommal kapcsolatos képeket próbáltam, és hozzárakni ilyen természettájakat, ahhoz még ráadásul mondjuk a pipacsos tájat,
aztán Táncsics Mihály, öreg huszár, hóbagázoló katonák, meg a Árpádházi királyok, tehát a történelmet és az irodalmat összekapcsolva állítottam össze egy ilyen kiállítást. Szakály Györgyi alkotásai stílus tanulmányt igényelnek, olyan a maga kristálytiszta metódussal tárja elénk vászorra álmodott vízióit, ami megerősíti a szemlélődő ember fiát. Nem kerestem a stílust igazából, hanem szerintem megtalált engem. Nagyon sokat nézegettem az interneten képeket, újságokban, és ami így megtetszett, a saját képemre alakítottam igazából. Ezek egyik sem az eredeti, amiket láttam, hanem mindegyiket átalakítottam az én saját stílusomra. Barbara tájszerű, valósághű, szépségeket varázsló, archaikus és mégis mai, a fiatalságot szárnyaló fantáziával valósággá nemesítő munkái utat mutatnak a jövőbe. Általános iskolába kezdtem el így foglalkozni komolyabban a dolgokkal, így a festészettel, meg a rajzolással. Aztán igazából ez így jött magával a dolog, hogy nagyon is tetszett, meg jó is voltam benne, és akkor így lett születtek a képek. Ezen a tárlaton megtapasztalhattuk, milyen egyszerű a világ a Szakály családban. Az apa büszke a lányára és az unokájára, a lánya büszke az édesapjára és a lányára, az unoka büszke a nagyapjára és az édesanyjára. Közeledik a Magyar Szép Próza napja, a különleges évfordulóra egy új kezdeményezéssel készül a Vörös Marti Társaság. Szép estét kívánok! Most, kedves nézőink, 2017-ben döntött úgy a Magyar Írószövetség, hogy Jókai Mór születésnapján rendezi meg esztendőről esztendőre a Magyar Szép Próza napját. Ebben az évben pedig egy rendkívül megtisztelő felkérést kapott a Vörös Marti Társaság Székesfehérváron, hogy a megyében rendezze meg ezt az irodalmi sorozatot. Erről fogunk beszélgetni vendégem, Babori Zoltán, a Vörös Marti Társaság elnöke. Szervusz! Köszönöm, kívánok, hogy itt vagy velünk. Én azt gondolom, hogy ez egy nagy megtiszteltetés. Hát nagyon, nagyon, és talán látszik is rajtam, hogy nagyon örülök ennek a felkérésnek és ennek a megbízatásnak. Az az igazság, hogy 2 évvel ezelőtt mi nagyon magasra tettük a lécet. Talán emlékszel rá te is, hogy a Magyar Szép Próza napja tiszteletére 12 rendezvényünk volt 2 évvel ezelőtt, ami hát nagyon, nagyon nagy örömet jelentett a Magyar Írószövetségnek, és hát nagyon jó propagandát jelentett ennek a napnak. Úgyhogy még egyszer mondom, magasra tettük a lécet, de ezt örömmel próbáljuk teljesíteni, és az a tapasztalatom, hogy örülnek a Magyar Írószövetségben, többször naponta szinte beszélünk ezzel a rendezvénnyel kapcsolatban, és örülnek, hogy Fehérváron megint egy ilyen rendezvénysorozat lesz, ami nem csak a városban történik meg, hanem ismét Csákváron, és egy nagyon megtisztelő lehetőségünk van a Csurgói Károlyi kastélyban. Jó, menjünk sorba, én azt javasolnám annál is inkább, mert hogy ugye én emlékszem arra 2 évvel ezelőttire, akkor még Szentmártoni János volt az elnök, aki leköszönt, de most is kiváló kezekben van egyébként a Magyar Írószövetség. Szerintem február 18-át írunk, de itt most 13-án kezdődik, méghozzá egy fantasztikus, illetve előtte beszéljük meg azt, hogy elsősorban Székesfehérváron mindez idáig a költészetéről, tehát a Vörös Marti Társaság is többnyire a költők voltak fókuszban. Ugye Sobor Antal már nincs köztünk, és most, mintha ez a tendencia egy kicsit megtörni látszik, egyre több regény, novellás kötet jelenik meg. Nos, hát akkor kezdjük, Elmer István a Megtört kenyér című könyvének bemutatója lesz az Öreghegyi Közösségi Házban. Elmer Istvánról a irodalomkedvelők azért tudnak, de azért kell, hogy beszéljünk róla. Elmer István véleményem szerint a kortárs magyar prózairodalom egyik kiemelkedő egyénisége, aki nagyon komoly szerkesztői múlttal is rendelkezik, hiszen a Lyukas Órának volt hosszú éveken keresztül a főszerkesztője, én onnan is ismerem őt, és azóta is nagyon szoros a kapcsolatunk. Elmer regényei nem csak
nagyon izgalmasak és érdekesek, hanem nagyon mély értékeket hordozó regények és sorskérdéseket hordozó regények, és egy tekintettel arra, hogy egy mélyen hívő emberről van szó, nagyon emberséges megnyilvánulásai a szereplőknek, elsősorban a hittel kapcsolatos megnyilvánulásai, úgyhogy meggyőződésem, hogy ez a könyve is népszerű lesz, és nagy örömet fog jelenteni az olvasóknak. És akkor most jön a Károlyi kastélyban, hiszen egy novella elbeszélés blokk lesz, háromszínű kokárda címmel. Hát el lehet képzelni, hogy ennek különösen örülök, hogy egy ilyen környezetben tudjuk bemutatni ezt a műsorunkat, amit tavaly a Halászkastélyban, Kápolnásnyiki Halászkastélyban mutattunk be. Mondhatom azt, hogy szép sikerrel. Na most ebben az esetben ez a lehetőség, hogy a Károlyi kastélyban is bemutassuk, ez egy nyilvánvalóan megtiszteltetés számunkra. És hát beszéltem a grófnéval, Angelika grófnéval, hogy rendeljük ezt alá a Magyar Szépróza napjának ezt a rendezvényt, úgyhogy elhangzanak a versek mellett novelláink is. Igen, tehát ahogy olvasom, ezt tudom, Pélmaklár Éva, aki Vajda János díjas költő, de emellett novellákat, remek novellákat írt te magad, Józsika Miklós díjas költőként, de szintén azért másik műfajban is képviselteted magad, és Cserta Gábor, aki pedig Prokultúra Albarévia díjas zenészbarátunk. Hát ezt nagyon-nagyon várom már, mint ahogy a fehérvári írók szépprózai felolvasó estjét is, meg a Gárdonyi Géza művelődési ház otthont, és ez azért fontos, mert hogy nem minden a belvárosban legyen, és a Gárdonyi pedig befogadó közeg. Hát pontosan ezért beszéltem Iszkádi Erikával, és hát látható, és te is nyilvánvalóan látod, hogy az a törekvésünk, hogy ne csak a Vörösmarty teremben legyenek rendezvények, hanem hát a Bakonyi Pistának a Királykúton, akkor folyik az öreghegyi disputa Öreghegyen, és hát próbálunk természetesen a város egyéb intézményeiben is megjelenni és népszerűsíteni ebben az esetben a prózairodalmat. Azt hagyd tegyem hozzá a bevezető gondolataidhoz, hogy azért ez a társaság, aki most kortárs magyar irodalmat képviseli itt a városban, azért mindig foglalkozott szépírással és prózai novellaírással, de valahogy kevés hangsúlyt fektettünk erre. Most, amikor megjelent legutóbb a Kötéltánc című gyűjteményünk, antológia, akkor azt hiszem, hogy most ez új lendületet kaphat és kap is. És ez így van rendjén. Ha már kötéltánc, akkor természetesen a napján, az ünnepnapon, pedig a Városháza díszterme várja az irodalom kedvelőket, hiszen kötéltánc összeállítás lesz. A kötéltánc nekem nagyon-nagyon tetszett. Egyik oldalról lefedi teljes egészében a Fejér megyei irodalommal foglalkozó irodalmárok írásaival, novelláival, mindazt, ami eddig valamilyen módon hiányzott, ahogy már említettük, és most, ugye ez tavaly jelent meg ez a kötet, viszont nagyon szívesen hallgatják, én azt hiszem. Hát ez biztos látszik rajtam mindig, amikor valamire örömmel gondolok. Erre különösen, hát egyrészt azért nagyon büszke vagyok erre a Kötéltánc című antológiánkra, amelyiket nagyon szívesen fogadtak az olvasók, és nagyon-nagyon jó véleménnyel vannak róla. Most már azt hiszem, hogy kezd ennek a híre elmenni illetve hát a városon túlra is, sőt a megyén túlra is, és mondhatom azt, hogy ez a hosszú várakozás, ez annyit eredményezett, hogy nagy meglepetéssel hatott. És én remélem, hogy ennek a könyvnek komoly utóélete lesz. Azt még pontosan nem tudom megmondani, hogy kik fogják felolvasni a novelláikat, elbeszéléseiket, de az biztos, hogy egy hosszú rendezvény lesz, hiszen nagyon szeretnék tényleg egy átfogó képet adni a Városháza dísztermében a fehérvári novella irodalomról, nagy-nagy tisztelettel a Szépróza napjára. És hát Csákvár a következő, tehát másnap, 19-én Csákvár,
szintén a közösségi ház elkészült, és itt szeretném a kedves nézők figyelmét is felhívni arra, hogy most kaptam a hírt Szikora Jánostól, a Vörösmarty Színház igazgatójától, hogy bemutatják Sobor Antal csodálatos művét a felújított Csákvári Művelődési Házban, úgyhogy az egy fantasztikus pillanat mindannyiunknak. Ha már egyszer ugye Sobor Antalról beszélünk, József Attila díjas íróként, azért az egy fontos pillanat. És Csákváron, tehát ismét ott lesz a Vörösmarty Társaság színejava. Hát nagy öröm számomra. Meg kell említenem Tóth Árpádnét, aki Vörösmarty Társaság tagjaként most már évek óta rendszeresen szervez különböző műsorokat Csákvárra. Azt is mondhatom, hogy már ismernek minket Csákváron az előadásaink miatt és az előadásainkkal kapcsolatban. Örömmel megyünk, úgy, mint ahogy bárhova, hiszen a társaság feladata nem csak az, hogy a városon belül, vagy akár a megyén belül népszerűsítsék a magyar irodalmat, és elsősorban a fehérvári, fehérmegyei irodalmat, hanem tágabb határok között is. Így van. Kedves Zolikám, hát köszönöm szépen, és én azt gondolom, hogy ott leszünk, és kedves nézőink, önöknek is felhívom a figyelmét, hogy kövessék híradásainkat, hiszen tehát február 13-ától 19-ig veretes irodalmi műsorok várják önöket a Magyar Szép Róza napján. Egy idegen rejtélyes élete képekben Tunyagi Gábor képző művész ezt a témát dolgozza fel most megnyílt tárlatán a Múzeum Caféban. Kocsi mellett pozoló képekre, portréképekre és más életből kiragadott fotókra bukkant Tunyagi Gábor képzőművész 3 éve. Papája története nyomán kincset keresett, és amit helyette talált, az megdöbbentette egy hajléktalan, elhagyatott menedékét. Egy kis dobozba találtam meg az ő szétázott családi fényképeit, melyeket megpróbáltam helyrehozni egyenként. Kivasaltam őket, beszkenneltem őket, és nagyon érdekes, hogy körülbelül 60 fotón az egész család története feltárult, de mégsem tudtam közelebb jutni ahhoz, hogy kik lehetnek ezek az emberek, honnan származnak, hol élhettek ők, tehát hogy mivel foglalkoztak, tehát nem voltak nevek a fényképeken, egy-két dátum volt rajta, meg egy-két helyiségnév, de annyit sikerült kideríteni, hogy valószínűleg a hajléktalannak az édesapja, aki a legtöbbet szerepel a fényképen, ő valamilyen ilyen gátör vagy gátakkal foglalkozott. De ugyanolyan hagyományos családi fotók vannak mindnyájunknál, hogy nagyszülők, nagynénik, keresztelő, házasságkötés, és igazából ott fogott meg ez az egész, hogy ez bármelyikünkkel megtörténhet. Maga az a sors, hogy elveszítünk mindent, elveszítjük a legszemélyesebb tárgyainkat, de ugyanúgy elvesznek az emlékeink is velünk. Tehát, hogy ezek a családi fotók, amiket mindenki őriz otthon, egy idő után már nem fognak semmit jelenteni, hogyha mi ezt fel nem jegyezzük. Vagy hogyha ezek a feljegyzések is eltűnnek, akkor tehát ahogy az emlékeink, úgy elveszik minden. Régen más funkciója volt a fotográfiának, tehát egy hosszabb időszakra egy jelentősebb eseményt próbáltak megerőkíteni, mert az ember életében valamilyen olyan nagyon fontos dolog, ami tényleg olyan számottevő, hogy azt mindenféleképpen meg kell őrizni. És az egyik fotó hátulján találtam is egy kis szöveget, annyi volt, hogy őrizd meg ezeket. Ma már teljesen más a fotónak a jelentősége, tehát bele kell gondolnunk abba is, hogy milyen célból fotózunk, vagy hogy mennyire tartjuk fontosnak az életünk pillanatait. A fotókon az alakok és a személyek már a felismerhetetlenségig el vannak sötétítve, bár a kép így nem veszít értékéből, hisz amúgy sem ismerjük azokat az embereket. De sokat mond önmagában, hogy egy életutat látunk, egy történetet, amit senki sem tud elmesélni. Hajlamosak vagyunk ma azt hinni, hogy a kép, amit elkészítünk, az átvisz bennünket az öröklétre. Ez a kiállítás pont arról szól, hogy a kép pusztán önmagában nem fog emléket hagyni. Ahhoz, hogy egy kép átnemesüljön és üzenjen valamit az utókornak, akár csak egy emléket, egy ilyen időfoszlányket föl tudjon villantani, ahhoz valami más is kell. Jelesül én azt gondolom, hogy emberek kellenek, vagy szájhagyomány,
vagy történet, hogy valaminek fent kell maradni a kép mellett, mert hogyha nem egy nagyon ismert arc van a képen, akihez automatikusan vannak saját történetünk, akkor nagyon könnyen el lehet tűnni az időútvesztőjében, vagy süllyesztőjében. Hiába tudjuk a történetet, hiába látunk rajta egy embert, jelesül egy gátőrt, egy tehetős, valószínűleg jó munkát, jó beosztással, jó munkával rendelkező férfit, az idő elmosta az ő történetét. Ő tulajdonképpen a világ számára nem létezik. Nézegethetjük a képet, de bárki lehet rajta. És én azt gondolom, ott van a visszacsatolás, hogyha ezt a kiállítást nézzük, magunkat kell keresni a saját életünkben. Nekünk kell arra választ adnunk, hogy ki vagyok én valójában. A képek alkalmasak rá, hogy beleéljük magunkat egy idegen régi életébe, hogy a képeit saját kontextusunkkal töltsük fel. Egyben figyelmeztet is arra, hogy bárhány kép készülhet rólunk, ha nincs egy történet, cselekedet vagy személy, aki vagy ami meséljen a képről, akkor mi magunk is eltűnhetünk az idő tengerében, mint az az ismeretlen, akinek az élete a kiállításon megjelenik. A Kozák András stúdióban mutatták be a Szerelem Ó című darabot a komédia rendezője Hargita Iván. Itt a Brooklyn híd közepén azt mondtam magamnak, fogadjunk, hogy ez Harry Berlin, lemerném fogadni, hogy Harry Berlin és tessék. Maurice Kisgill darabjai az elmúlt évtizedekben bejárták a világ színpadait, már az amerikai drámairodalom legkiválóbbjai közé emelkedtek. A Szerelem Ó című a Broadway-n is bemutatott darabban Harry és Milt gyermekkori jó barátok 15 évnyi távollét után különös körülmények között találkoznak. A válságos helyzetben lévő Harryt Milt bátorítani, segíteni akarja. Furcsa és szokatlan ajánlatot tesz neki. Nekünk erre azért van hagyományunk, tehát azért a Mrozsektől kezdve az Örkényen át azért ez a fajta humor azért ez ismert. És valójában magában a történetben is, hát azért a maga szerző ír be, hogy egyik feleség meg akar jönni a férjét, a férj meg akar jönni a feleségét, a darabnak a vége az is ilyen furcsán tragikomikus, mint Örkénynél, tehát hogy ennek megvannak a hagyományai, de hát egy ilyen ugye alapelv működik, hogy az abszurdot nem lehet abszurd módon játszani, tehát nincs, hogy abszurd színjátszás. Olyan van, hogy működnek szituációk, és nyilván amilyen furcsa lóugrásokkal megy egy történet, annak van egyszer csak egy ilyen egészen különleges hatása. És attól válik egyszerre csak egy ilyen furcsa fajnal humorra az egész. Egy kutya folytas! Ott állt a hátsó lábaira, állt és olyan volt egészen, mint egy ilyen kis öregember. Fehér, picike szakál, ráncos picike arc és rellett. Miltnek jól megy a sora, nagymenő, sikeres nős ember. Harry viszont egész idő alatt hiába kereste az élete értelmét. A bot csinálta öngyilkos, éppen ezért a folyóba készül vetni magát. De hogyan akarhat meghalni valaki anélkül, hogy megismerte volna a szerelmet? Úgy indultunk neki, amikor megvolt az olvasópróba, hogy ez egy érzelmi hullámvasút lesz, hogy sírni és nevetni is lehet rajta. Nagyon kemény próbaidőszakon vagyunk túl, hiszen hála Istennek Hargita Iván rendező nem hagyott minket, és először is a mélységre tette a hangsúlyt, és azt mondta, hogy szerint az a legfontosabb, hogy először legyen meg az, és aztán utána úgyis ki fogja adni a maga humorát. Hát valóban az én szerepem egy nagyon nagy évű szerep, egy nagyon nagy lehetőség színészileg, hiszen nagyon komoly élet, egy sorsat kell megmutatnom tulajdonképpen ez alatt a két felvonás alatt. Nem tudom, ahogy a holdrás olyan gyönyörű, szinte hívogat. Nem szabad így beszélned. Mi van? Nem szabad? Mi az, hogy nem szabad? Te mit gondolsz, hogy mi volt az én életem, mi? Megjelenik a színen a nő, Ellen is. Vele együtt az örök téma a szerelem. Költészet, humor, játékosság, váratlan fordulatok. Esendő és szerelemre vágyó ember a három szereplő a szerelem stációinak fogságában. A mi felfogásunkban ez azért egy picit komolyabbra lett hangolva, de ahogy Hargita Iván rendezőnkre ez így jellemző is, nagyon komolyan vette magát a történetet. Tehát nem poéntól poénig haladunk csak. Nyilván a humor az adott, ahogy meg van írva, és ezáltal válaszolva a kérdésedre, Ellen is, a női léte, illetve a karrierje közt vergődő nő, aki próbálja magának is meghatározni, hogy mi az, amire vágyik az életben.
és hát ki az a társ, aki mellett ezt meg tudja élni. Csak annyit kérek tőled, hogy találkozz vele, csak ennyit, találkozz vele. Azt mondtam, ne. A lent, a fent és a közötte nézői odafigyelésre sarkaló dilemmája jelenik meg. Miért szerint a szerelemért érdemes élni? Azt kell játszani, ami abban az emberben aktuálisan éppen dúl. Tehát, hogy ha az a lelki állapot meg azok a viszonyok pontosan vannak kifogalmazva, az majd alkalmas, mint a nézőtéren kacagásra ösztönzi a nézőket. Tehát, hogy mondjam, tehát, hogy ezeket az arányokat beállítani, ezeket nem is igazán lehet. Azt lehet csinálni, hogy az ember nagyon pontosan azt játsza, amit az az ember átél és gondol. Hogy ez a nézőtérre, hogy a könnyebbik, vagy a poén része érkezik el előbb, vagy a mély lélektan a dolognak, ez egyszerre van. Ez egyszerre van. Akkor jó, hogyha egyszerre akar sírni, meg röhögni a néző. Nagyon nem baj, hogy Hargita Iván nem Broadway vígjáték megközelítéssel rendezte meg ezt a keserédes, víg és szomorú játékot, hanem nagyon is emberi egyensúly teremtett az emberi mélységek és magasságok között. Kedves nézőink, kultúra és magazin műsorra legközelebb egy hét múlva jelentkezünk itt a Fehérvár televízióban. Ha tehetik, tartsanak velünk akkor is, viszontlátásra, kellemes estét kívánok!